Itt vagyunk az Ezerjó utca 3-ban, nem véletlenül, ugyanis azért érkeztünk ide, hogy megismerjük Magyarország immáron hivatalosan is legkisebb borvidékét. Móron vagyunk, tartsatok velem! A hazai és a nemzetközi bor turizmusnak a megteremtésében is óriási szerepe van a bormarketingnek, hogy tudatos fogyasztókat, csúnya szóval nevelünk. Te hogy látod ennek a jelentőségét? Ez egy olyan nagy feladat, hogy ezt nagyon ügyesen és nagyon nagy odafigyelésen, nagyon hatékonyan kell csinálni, és én azt érzem, hogy mi még az útnak nagyon az elején járunk, de talán jó irányba indultunk el. Ez a feladatnak a legnagyobb része, hogy mi személyesen köszöntsük a vendéget, és búcsúzzunk el tőle. Miben látod a móri boroknak az egyediségét? Szerintem amiben mi egyediek tudunk lenni az, hogy nagyon szép, érett, gyümölcsös fehérborokat tudunk készíteni. Nagyon jó fajtasorral tudunk dolgozni, mert a Chardonnay, a zöldelteni, a rajnai, a királylányka, a leányka, a Sauvignon, a Pinot Blanc, az Ezerjó mind-mind jól viselkedik a borvidéken, hogy nagyon közel vagyunk a fővároshoz. Nagyon van egy nemzetiségi kultúránk, hogy ugye jelen van egy svábság, a svábságnak van egy gasztronómiai kultúrköre, van a városnak egy nagyon jó hangulata, itt van a vértes és a bakony, és mindez a kombó adja az egyediséget. A móri fehérborok nagyon hosszan érlelhetőek palacban. Akár 10 éven keresztül is tud fejlődni egy Ezerjó, egy Chardonnay, egy rajnai. Természetesen ez fajta függő. Tehát én úgy gondolom, hogy az egyediség ebben az egész egységben van, hogy jó a földrajzi elhelyezkedés, jó a fajta, jó a kultúrkörnyezet, egy jó technológiával tényleg roppanós, penge, feszes fehérborokat tudunk készíteni. Hát ez az, amit a francia úgy fogalmaz meg, hogy terroir. Tehát ami ugye nem csak a terület, hanem egyébként az egész adottságok összessége. Így van. Tehát akkor, hogyha lophatom, akkor a móri terroir az, ami egyedivé tesz bennünket. És hány fajtával dolgoztok? A borvidéken van elég sok fajta, mi 9 fajtával dolgozunk itt a saját birtokon. Amiről beszéltünk ugye, hogy tulajdonképpen mára Mór a legkisebb magyar borvidék, azt te inkább előnynek, vagy inkább nehézségnek látod? Én úgy gondolom, hogy a borvidék mérete az jelen esetben azért előny, mert könnyebb a termelőket egy irányba összefésülni. Van egyébként olyan helyi ételkülönlegesség, vagy nevezetesség, ami egyrészt a móri borokkal kimondottan jó, másrészt hagyomány, és használjátok? Abszolút. Ugye, amit rögtön itt az elején meg kell említeni, az a móri paprikás csirkeleves. Érdekes, hogy egy levest mondunk először, de ugye a svábság hozta magával azokat a kulturális szokásait, amiket itt is gyakoroltak. És Móron az esküvőkor, éjfélkor nem káposztát, nem töltött káposztát szolgáltak fel, hanem a borok miatt, a nehéz, testes, savas borok miatt egy levest, egy paprikás csirkelevest. A másik, ez az izzasztott káposzta, a Geschwürztekraut, amit fontos megemlíteni főételként, ami gyakorlatilag egy olyan káposzta, egy olyan izzasztott káposzta, amiben sonkát, szalonnát raknak, és így lesz tartalmas az étel, és kint is meg tudták főzni az emberek a szőlőhegyen, és egy nagyon tartalmas étel, és így tudtak fizikai munkát végezni. És a desszerteknél pedig ez a Katzenpratzel, ez a cica vagy macska mancs, amit így mártogatni lehetett borban, általában darált dió, darált csonthéjasok vannak benne, tehát nem csak diót, hanem magyarót, és mindent bele lehetett rakni, és azt sütötték ki keményre, és az asszonyok pedig tudták ezt mártogatni a borba. 9 fajtával dolgozunk, és a fő fajtánk, a zászlós hajónk, nekünk itt Móron az Ezerjó. És én, hogyha van rá lehetőség, én ebből nagyon szívesen mutatnék neked egyet kezdésnek, és utána, hogyha lesz még több lehetőségem, akkor mutatnék másik fajtát is a 9-ből. Szuper, kóstoljunk meg egy Ezerjót. Kezdjünk egy Ezerjót. Na. 2018-ban szeretnélek visszakalauzolni. És, nagyon meleg év, nagyon meleg év. Így van. Egyébként egy nagyon különleges borról van szó, illatra és ízre egyaránt, egy nagyon telt, gazdag, gyümölcsös, érett gyümölcsös karakter, az, amit illatban kapunk, és ízben sem marad ettől el.
Amellett pedig csatlakozik hozzá egy nagyon kellemes és üdítő savérzet, ami pedig Mornak a sajátossága, igaz? Igen, általában ezek a túros, kapros ételek, a halak nagyon jól tudnak hozzáműködni, vagy hát természetesen ez a Geschwürzte-Kraut, amiről már az imént beszéltünk, ő tud jó párja lenni ennek. Tehát a kapros, káposztás ételek mindig jól tudnak működni, például ezerjóval. Tehát immáron a Chardonnay van a poharunkban. Szeretem termelni a Chardonnayt. Annak ellenére, hogy egy picit nehéz, tehát egy picit hisztis vagy, tehát nagyon gyorsan reagál a liszthalmakra, nagyon gyorsan ott kell lenni mellette, tehát egy nehéz fajta, viszont gyümölcsben olyat produkál, amit nagyon nehéz überelni, és én nagyon szeretem ezt a fajta sokoldalúságát a Chardonnaynak. Szerintem ez egy nagyon jól elkészített Chardonnay. Egészségünk! Hosszú évek szakmai tapasztalata és személyes meggyőződés mondatja velem, hogy igenis érezhető a borokban, hogyha a Szebbik nem képviselőnek is volt hozzá köze. Csetvei Krisztivel beszélgetek. Szia, Kriszti! Szia! A bor a szőlőben dől el? Így van, abszolút a szőlőben dől el, úgyhogy köszöntök mindenkit, itt vagyunk a Móri Vénhegyen, az egyik kis szőlőterületünkön, és hát igen, itt dőlnek el a dolgok, úgyhogy lassan a metszéssel folytatjuk ezt az idei évet, és már ez a metszés meghatározó, és meghatározza, hogy a jövő évben milyen termést tudunk születelni. Hogy álltok a technológia kérdéséhez? Ötvözzük a hagyományos és a modern technológiát, tehát használunk modern pneumatikus prést, van szivattyúnk, de fontosnak tartom, hogy amennyire lehet kíméletesen a boraimat spontán erjesztéssel elkészítve tudjam elkészíteni, és aztán azt palackozni. Hány palack készül nálatok évente? Átlag 15 000 palack bort készítünk, úgyhogy a kis pincékhez tartozunk, és a Móri borvidék mellett Somlón is van szőlőterületünk, és onnan is készítek borokat. Hát akkor a két legkisebb borvidék, igaz? Pontosan a két legkisebb borvidéket képviselem, és igazából az abszolút a minőségi borkészítés a cél, a mennyiséget egyelőre nem tervezem növelni. Mi itt az egyedi adottság? Egy messzes-löszös területen vagyunk, néhol picit agyagosabb részekkel, nagyon komoly potenciál van benne, úgyhogy itt a születidőpont megválasztása az egyik kulcsfontosságú kérdés, és hát szerintem nagyon nagy lehetőség van a Móri borvidékben, úgyhogy ezen dolgozunk, hogy ezt meg tudjuk mutatni. Nekem nagyon tetszik ez a fajta tudatossága, hogy hozzáálltok egyébként mind a szőlőműveléshez, mind a borkészítéshez, és nem utolsó sorban a marketinghez. Na most kulisszatitok, hogy én rád bíztam, hogy milyen borokat kóstoljunk, úgyhogy te választottál két palackot, amit én még nem tudok, hogy micsoda. Mit kóstolunk? Igen, ugye a Móri borvidéken hát a fő és kiemelt az ezerjó, abból az amforás ezerjót szeretném neked megmutatni, illetve az 5 kiemelt fajtában benne van a tramini, úgyhogy egy traminit, egy száraz traminit szeretnék kóstoltatni. Jó, ide jó, kóstoljuk. Na, tehát itt gyakorlatilag a kézzel született szőlőt préseljük, és a préselt must kerül az amforákba. Egy éjszakán át ülepítem, és ezt követően másnap reggel fejtem az amforákba, és ott spontán erjesztéssel erjesztem ki ezeket a tételeket. 5 különböző amforát használok, ez egy picit mind más. Tehát amikor a friss évjáratot kóstoljuk, akkor érezhető a különbség. A végén ez az 5 amfora egy tételt alkot. Én nagyon szeretem ezeknek a Móri ezerjóknak a lendületét, a citrusosságát, és ebben is benne van az a kellemes, a lájmosság, ami a frissességért felelős. Szerintem egy nagyon jó gondolat, és egyedivé teszi az amfora használat. És akkor a tramini. Kimondottan örülök egyébként, hogy illatos fajta is a poharunkba kerül, mert meggyőződésem, hogy a modern világbor ízlését meg fogja határozni a könnyen fogyasztható illatos fehérborok kategóriája. Egyetlen egyszer 2012-ben készítettem, amit tavaly volt szerencsém visszakóstolni, és annyira megtetszett, hogy azt mondom, bárcsak most hoztuk volna forgalomba. Ezen felbuzdulva a kérésemre másképp lett metszve, művelve, és ebből a vásárolt szőlőből spontán erjesztéssel készítettem ezt a traminit. Benne van a fűszeresség, benne van a lendület, benne van a móri karakter, de mégis egy ilyen nagyon kedvesen illatos fajta. Gratulálok, nagyon jó volt.
Varga Mátét, a HNT elnökségének tagját kérdezem arról, hogy a Hegyközségek Nemzeti Tanácsa valójában hogyan is épül fel, és ő milyen szerepet tölt be. Szervusz, köszöntelek! Szervusz, köszöntelek én is itt a pincénkben. A Hegyközségek Nemzeti Tanácsa egy alulról építkező szervezet része. Ugye minden borvidéken az önkormányzatiságot, az államtól átvállalt különböző közigazgatási feladatot a hegyközségi rendszer lát el. Ahol több hegyközség van, ott egy hegyközségi tanács a borvidék csúcsszervezete, ahol pedig ott a hegyközség maga a csúcsszervezet is egyben, és ezek a hegyközségek vagy tanácsok delegálnak egy-egy szőlészeti, illetve egy-egy borászati küldöttet egy országos testületbe, ami a Hegyközségek Nemzeti Tanácsa. Ennek a tanácsnak van egy 10 fős elnöksége, és pár évvel ezelőtt én oda kerültem beválasztásra. Itt dőlnek el a borokkal kapcsolatos szabályozások, ami nem törvényi szint? Ugye a legfelsőbb szinten, tehát a HNT-ben már gyakorlatilag heti rendszerességű az Agrárminisztériummal való egyeztetés, jogszabálytervezetek, stb. Hány engedélyezett szőlőfajta van Móron? 31 néhány, de mindenképpen lennének előnyei annak, hogyha kevesebb fajta számmal tudnánk dolgozni. Biztos, hogy a borvidék a közeljövőben nem a nagyvörösborok hazája lesz, viszont ezek a ropogós rozék meg most már többször bizonyítottak akár országos szintű borversenyen is. Hát meg könnyebbé teszi a kommunikációt. Tehát ha azt mondjuk, hogy a fehérborokról és a rozékról szól Mór, akkor ez könnyebb kommunikálni. Nagyon szépen köszönjük. Köszönöm szépen. Geszler Józsefet és Tamást kérdezem arról, hogy milyen volt a 2020-as évjárat. Hát a 2020-as évjáratról röviden annyit, hogy minőségileg meg voltunk elégedve, nagyon szép mustfokú szőlőket hoztunk be. A mennyiség egy kicsit kevesebb lett az átlagnál, kicsit szeszélyes volt az időjárás, ez bezavart. Nagyon izgalmas volt, tavasztól az indulás volt, minden, fagy, asszály, sok eső, de a végén csodálatos szép termést tudtunk betakarítani, behozni ide a pincébe. Igazából annyira jól érzi magát itt a kékfrankos, hogy nagyon szép borokat tudtunk belőle készíteni, és tavaly is be is neveztük jó pár borversenyre, és az egyikre elhozta a Magyarország legjobb új bora címet. Tehát ez tiszta kékfrankos, egyébként egy nagyon jó bor. Én a magam részéről azt gondolom, hogy teljesen friss, gyümölcsös, könnyed karakter, így egy év távlatából is. Igen, ennek a rozénak az az érdekessége, hogy a Móri borvidék egy történelmi fehérboros borvidék, és 2 cikluson keresztül a hegyközség elnöke voltam, és akkor eljött az a pillanat, amikor ki kellett választanunk 5 fajtát, ami a támogatott körhöz tartozik, és nagy küzdelem volt, hogy kékszőlőt is vigyünk a palettába, és így került sor a kékfrankosra, és azért ez a 2020-as év, ez valahogy igazán elégtételt varázsolt számunkra, hogy van helye a történelmi fehérboros borvidéken a kékszőlőnek is. Igaz, hogy mi vörösbort biztonságban nem tudunk készíteni, ahhoz kellene átlagosan 2000 óra napsütéses órák száma. Nálunk ez még nincs meg, de úgy néz ki, hogy a klímaváltozás révén rövidesen elérjük ezt a lehetőséget is. Tehát akkor az általánosan elmondhatjuk, hogy a globális felmelegedésből, a klímaváltozásból Mór profitálni fog. A Móri borvidékről annyit kell tudni, hogy ez egy felfedezetlen kincs, ez a Móri borvidék, úgyhogy én nagyon azt gondolom, hogy előttünk van még a jövő, főleg a fiatalok előtt. Kóstoljunk meg egy zenitet, erre olyan kíváncsi vagyok. Tudni kell, hogy a zenit az Ezerjónak és a Bouvier-nak a nemesítéséből jött létre, valamikor a 60-as években a Pécsi Kutatóintézetben nemesítették. Tehát akkor ti abban gondolkodtok, hogy magyar fajtákra kell helyezni a hangsúlyt a világfajtákkal szemben? Nekünk a legnagyobb kitörési lehetőségünk, hogyha hungarikumokkal foglalkozunk, mert kedvenc fajtánk a chardonnay, de a chardonnayval nem tudunk világviszonylatban versenyezni. Van olyan hagyományosan családi ételetek, amihez ezeket a borokat szívesen társítjátok? A borkóstolók már a borkocsijának is, hogy Kvírcetni nevű sváb süteményt szoktunk asztalra rakni, mert ez nagyon jó porózus szerkezetű, de viszont egy jellegtelen süteményféleség, amit régen annak idején azért találtak ki, mert a régi időkben az asszonyoknak, amikor kevés volt a termés, kevés volt a bor, akkor nem tudtak bort inni, és rendeletben megtiltották, hogy a nők bort igyanak, és akkor leleményességük révén kitalálták ezt a süteményt, és nagyon jól magába tudta szívni a
bort, és az ügyesebb asszonyok több bort meg tudtak enni, mint a férfiak inni. Nagyon szépen köszönöm. Nekem nagyon tetszik ez a tudatos hozzáállás és a generációváltásra való tudatos felkészülés, a boroknak a tisztasága és a sav szerkezete. Örülök, hogy egy kicsit jobban megismertük a móri borvidéket. Tartsatok velünk legközelebb is, akkor is egy nagyon izgalmas borvidéket mutatunk be közelebbről. Köszönöm szépen, egészségünkre! És köszönjük egészségünkre! Szervusztok! Sziasztok!